itt a Viki. Hello. Hello. Szia, Viki. Ez az újdonság maga Viki. Ho-ho. Meg itt a Voga is, ugye? És mi hárman kitaláltuk, hogy minden hétfőn meglepünk titeket a YouTube-on. Igen. Hány órakor akarjuk meglepni őket? Szerintem 10 körül akkor már ébredezni. 10-kor? Igen? Igen. A te embereid 10-kor ébredeznek? Hát tudod, munka, kávé, imitálják a melót, akkor az már... Érdekes, én láttam egy statisztikát, hogy délután 4 körül kezdik el nézni. Ezek az én embereim. Igen. De az a Facebook. És addig mit csinálnak? Vacillálnak? Megnézem, Igen. elnézem. Igen, Megszületik a döntés 4-kor. A vacillátort Rákat nézik. biztos. Igen, vacillátort néznek. És nagyon hasonlít ugyanerre például a Bumerang honlapjának az életritmusa. A görbéje az olyan, hogy egy Rajzod kicsit... le már a hallgatók. Mutatom a Mutassuk hallgatók. el. Tudod, milyen a görbéje? Mint amikor egy nő pucsít. Ezt most mindenki képzeld el, látja. De várjál, oldalról nézem, vagy a kemeltót nézem szemből. Profilból nézed a nőt, ahogy pucsi, de úgy, hogy a feje az jobb oldalon van, az jelenti a reggelt. Nem tök mindegy. Nem. Jó oldalon legyen. Derék magasságban. Maximum kerülsz egy kicsit, hát mindegy. Teljesen leborul a padlóra. Vagy mint hogyha valaki leborul imádkozni kelet felé. Jó. Kész, Érted? háromszög alakú a lényeg, és Így van, nagyjából majdnem egyenlő oldalú háromszögről beszélsz. Igen, és ha jobbról mész balra, akkor a harmadik harmadban lány, van hogy a csúcs. feje lent van a földön. Így van, a és sege. könyököl, Hallgatja, hogy és jönne a vonat. piccel, Igen. és fel van emelve a Így tompora. van. Na, erről beszélsz. Így van, vagy De igen. ezt hogy hoztad bele? Képzeljünk el egy egyenlő oldalú háromszöget a talajon. Erről akartál beszélni. Nem. Nem fektetve, hanem állítva. Nem egyen oldalon háromszög, hanem a bal oldali oldala a legrövidebb, és a jobb oldali a leghosszabb, az lankásabb. Tehát az a 4 óra körül van a csúcson. Nem mondta, hogy bal, de egyik oldala ezek szerint. Ez egy hosszú lábú lány. Ez Hát a attól rövid függ, hogy honnan felfedettes számol. fel, és nincs nyaka. A műsor hátra levélésében erről fogunk vitatkozni, nyugodtan, ne, ha el lehet menni. Úgy hívják, hogy egy hegyes szögű háromszögről van szó, ugye? Igen, na. De én szeretem legömbélyíteni a végét. És abból már egyből egy női seg jut eszembe. Ne haragudj, Viki. Tehát és tulajdonképpen a hegyes szögtől a hosszabbik befogóján indul el tulajdonképpen az idő, igaz? És akkor a 4 óránál ér oda a bizonyos csúcsra, a Kemeltóhoz, és akkor onnan esik le hirtelen. Igen, gyorsabban. Ja. Hát, ugye, Most már én is mennek értem. lefeküdni, Jó. aludni. Jó. Igen, hát attól függ, hogy hol az origó. Igen. Még a női testem még milyen görbét tudsz szemléltetni. 2 színusz tudok egyből, de ez most nem tartozik ide. Jó, rendben. Tulajdonképpen a múlt hét, vagy az elmúlt hetek történéseiből nagyon komolyan a Viki segítségével feldolgozunk témákat, hogy a felmerülő kérdéseket egyértelműen kibogozzuk, és hát azért heti hentes ennek a címe, mert mi aztán késsel vilával nekiállunk az eseménynek, és felboncoljuk az eseményt. Élve boncol. Élve halva, de meg fogjuk érteni, hogy mitől van, és merre tart. Mi az első téma? Kopenhágai állatkertbe a látogatók szeme láttára fejbe lőtték a zsiráfot. Ugyanannyiba került a belépődíj? Lehet, hogy feláras volt a Rocky Horror Picture Show. Mit követett el a kicsike, hogy ennyire megoroltak? Én tudom, valamit tudom, egy csecsemő volt a szájában, és nem akarta kiköpni. Nem, valamit forgatott a fejében, de nem kilőtték. De tényleg miért lőtték fejbe? A vérzsiráf volt. Torokra ment. Beltenyésztett vérzsiráf. Nem, nyakkal folytott, rátekeredett a nyakába. És utána arcul harapta az illetőket. De összeengednél egy ilyen zsiráfot egy pitonnal például? Hát a zsiráf, hogyha ha lehasal, akkor nagy különbség nincs a piton meg a zsiráf között. Csak szarul hasal a zsiráf, az a baj. De a vérzsiráfnak a tépőfogai nagyok? Na, jó, egy kis zsiráfnál tartunk. Oda ment az élet, és fejbe kapott lőtték. egy instant headshotot. De várjál, és mivel lőtték fejbe? De nem Dum-dummal. Kivégezték a zsiráfot. Haltató lövedékkel lőtték? Nem, ott fejbe lőtték a zsiráfot. Dum-dum, hát egy fröccsent az De semmi ítélethirdetés nem 9 volt. mm-es rodát, hogy fek a gangster, és szétlocsantam az agyat, te köcsög. De szerint. Ne, rám nézzél!
Rohadt zsiráf, hogy veszélyesek vagytok. Az nem úgy volt, az úgy volt, hogy felment a létrára. Tudod, miért kis zsiráf volt? Ne, hát ez kis zsiráf volt. Ja, kis zsiráf mert volt. elérte, azért lőtte fejbe. Ja, értem, gyere. Hát egy nagy zsiráfot legfeljebb nyaktőbe lövöd. Lábon. Lábon. Ez Budapesten úgy oldanák meg, hogy már a bejáratnál mindenki kapna egy vadászpuskát. De mindig ezt kérdezik, hogy miért lőtte fejbe, tényleg. Beltenyészet volt az Életképtelen állatkertben, Hülye túl volt. sok ugyanolyan DNS állományú zsiráf volt, de nem ez volt benne a legsokkolóbb, de tényleg gyerekek felnőttek ott álltak, kapott egy instant fejlövést a zsiráf, utána megnyúzták és odadobták az oroszlánnak, hogy egye meg. Tehát ilyen kilós darabokra még föl is szeletelték, tehát teljes horror movie volt az állatkertben, és tehát kérdezték az állatvédők az igazgatót, hogy hát mégis ez hogy gondolta, és azt mondta, hogy szerintünk ez nagyon jó ötlet, hiszen a gyerekek most azt láthatják, ami a szavannákon is folyik. Jön a vadász, Tehát jön az fejbe lövi a oroszlánba zsiráf. egy uzival, és szar a széjjel lövi ezt a rohadék zsiráfot. Tehát, hogy ezt tulajdonképpen lemodellezték egy ilyen nem tudom hány milliméteres pisztollyal, és utána odadobták az oroszlánnak a zsiráfon. Legközelebb úgy kéne csinálni, hogy alá kéne aknázni a zsiráf kifutót. Az mindjárt szeletel és terít. Nem, a túró, öngyilkos zsiráf. Öngyilkos Az a- zsiráf. Aki azt mondja, Elkezdett színű ronda vagy hosszú a nyakad. Suicide. ugyanis a következő helyzet tényleg ugyanaz történt, mint a természetes szelekciónál. Ott is ugye tulajdonképpen ott a ragadozók az orvos szerepét töltik Így be, van. kiválasztják a leggyengébbet, stb. Ne fusson Itt tovább az a áll- sánta. Így az alá. Ne kelljen annyit futnia. Hát ez van. Értem én. És tulajdonképpen tovább vitték a természetes szelekciót úgy, hogy azt mondja, ne kelljen már ennek az oroszlánnak itt küzdenie a természetben. Fejbe lövöm, megnyúzom, fölvágom, megkapod. Konyha kész. Így van. De várjál, ha az evolúció létezik, és nem olyan lassú, mint ahogy hallottuk, Hogy a francban elítezne már... akkor az oroszlánnak meg kell tanulni az uzit használni. Hát nem az oroszlánnak kell megtanulni. Miért nem? Külső se dolgozik, hát láttam. Bérmunkás. Az oroszlán bérette föl az álladidomárokat. Alvállalkozó volt, Igen, értem. igen. Esetleg lehet egy olyan vállalkozás, de nem az oroszlán nem lehet megtanítani lőni, hát ez hülyeség, meg lehet tanítani. De minek? Hát pedál. Széttépi. Hát Jaj, persze, de nekem- nem tépi szét, hát látod, már nem akarja. Mondom nektek, hogy az aknamező az igazi. Nem, gyerekek, hiányzik már az állatokból, hát ugye a domestifikáció következő. Például a Igen. macskámnak is, ugye amikor először élő egeret adtam, azt sem Sokkot tudtam, hogy a kapott. szart csinálni. Igen, igen. Órákig pofozgatta, azt utána összehaver. Kénytelen. Ennyi. Sőt, amikor az egér hepciáskodott, két lábra át, aztán benyomt ezt a boxizét, azt akkor legyintett a macskám, és ahogy odébb állt, azt mondta, ez nem ajánl. Ez volt az, És amikor ugyanez te volt az megmutattad? élő hallal is, érted? Ott is csak rázogatta a kezét a vízben. Ez volt az, amikor te megmutattad a macskának, hogy kell leharapnia az egész fejét. Így nem tanítottam a macskát, mert azt nem lehet. Nem lehet. De a kutyát igen. A kutya az A kutya megfigyeli, hogy előtt, mit csinálsz. igen, a kutya előtt azt utána Képzeld el, hogy a következő az állatkerti jelenet szintén, és tényleg az állatkert az élethez közelebb álló dolgokra tanítja az embereket. Mentünk az állatkertbe barátokkal, többen megérkeztünk a jegesmedvékhez, ahol is éppen az egyik jegesmedve megkívánta a másikat, és mindjárt udvarlás helyett nekiugrott. Mi megette, vagy meg? Nem megette, kurta. Ja, értem. És apuka, mit csinálnak Szóval a kicsi volt. és figyeljetek ide, és ez igen, ez nekem tetszett. Apuka, mit csinálnak a jegesmedvék? Basznak, fiam. Ez egyenes beszéd. És akkor anyuka Nem, azt ez a mondta, heti hentes. anyuka azt mondta, hogy de apu, azt mondja, most mit magyarázzak neki? Most már legalább tudja. Nekem a másik történeted jobban tetszik, amikor nemi identitásra tettél Ja, ja, igen. megjegyzéseket, azért össze. Apu, mik azok a buzik? Hát az egyik bácsinak a fütyéje, a másik bácsi fenekében van. Ez egy nagy társaság van, egy kisgyereknek. Családi azonnal. kirándulás a hegyen, 40-en voltunk. Akkor a csendtám, papa. hallottuk a rügyek pattanását, akkor a csendtámad. És képzeld el, hogy egyik gyereknek se volt Utána soha nem volt többet. visszakérdezés. Nem Így volt. van. Nem, egyben megértették. Túlmentek a témán, igen. Soha többet nem érdekelte Bizony. őket. Most már tudták, hogy ez a kockázata. Kész. Egyszer mindenki tudta, hogy már ludas. Ám Igen. kicsi, de már ludas. Igen. Anya, akkor buzi vagyok. De Igen. papa is. És igen, és tanuld meg, kisfiam, és vannak bácsik, akik gyerekeket csinálják ugyanezt, az meg még jobban fáj.
Szerencsére van egy ízlésközpont közöttük a boga. Gyerekek, én visszatántorítok mindenkit a rendességre. Szóval mit lehet még a zsiráf? Meg lehet-e ülni úgy egy zsiráfot, hogy csomót kötsz a nyakára? De miért kéne csomót kötned a nyakára? Hát, hogy A fejbe is lőheted humánusan. Vagy csinálni kéne nagyon nagy konnektorokat, amiben bedugja a fejét. Nem jó, mert a zsiráfnak van 2 kis gombóca. Na, az a csatlakozó. De nem az a baj, nem tudja kihúzni. Te szadista. Te. És a lába közé egy nagy világító lámpa. És a zsiráfpörkölt milyen? Pöttyös. Várjál, mikor ettem utoljára? De nem lehet, mert én kengurút ettem. De hülye ettem. vagyok, ettünk mi zsiráfot. Ti ettetek kint Viszont meg Afrikában. antilopot, és persze, Ugye? mindenféle antilopokat ettünk. Igen. Nem tudom, minden nap más volt, és már ezért. Nem tudod. Tulajdonképpen nem akartuk tudni, hogy mit eszünk, érted? Így van. Egyik nap fényképeztünk, másik nap bettük őket. Tudod, amikor megszeretsz valamit, érted, akkor nem azt akarod nem megenni. nagyon akarod megenni. Ez az Afrika romantika, ezt tudjuk. Ezért nem ettem meg se a macskámat, se a kutyámat. Igen, nem, mert gyorsabb nálad, Így csak van. azért semmi más. Kedves hallgatóink, ennyit a zsiráfról. Mindenki otthon egyenlő szeletekre, tudjátok. A zsiráfnak a felszeletelve egyébként teljesen olyan, mint hogy egy hatalmas töltött hurkát szeletelnél, vagy kolbászt, vagy fonott kolbászt például. Hát például a hentesnél, ugye? Igen. Ott általában, amikor zsiráfhúst veszel, tehát a legtöbb a nyak. Lássunk be. És nagyon nagy bulikon töltött nyak, érted, de akkor kismalacsal kell megtölteni, meg báránnyal. Visszatérve csak az előző Nyugszival. logikámra, tehát amikor megszeretsz egy állatot, egy hosszabb időt, tehát a legkevésbé teknős békát, vagy teknőcöt elszünk, mert ugye már azért a legtovább, és azt szeretjük Meg a leves. legjobban. Ezért szoktunk enni napos csibét. Igen, mert az még nem tudja, hogy mit veszít. Persze.